No, a kifőzött kereteknek a sarkára már van betéve uszög. Azt nézem, hogy olyat mutatnék, amin nincsen. Ebbe például az egyik oldalon hiányzik. Ebbe teszünk be neki egy uszöget, hogyha mozgatjuk, ne nyomjuk agyon az anyát, meg a méheket se. Itt kis kezűek előnyben vannak. És akkor amit mi szoktunk csinálni, kiszedem a régi elszakadt drótot, vagy derótot, kövesdiesen. Hogy kell befűzni a keretet. Legalábbis, hogy mi hogy szoktuk csinálni, mert nyilván van erre egy gyorsabb megoldás is, mert vannak olyan egyszerű kézi szerkezetek, amiben az ember csak beleteszi a keretet, a drót pedig idézelve majdnem, hogy befúrja magát, meg befűzi magát, tehát gyorsabb megoldás. Nekünk ilyen nincsen, nem is nagyon tervezzük egyelőre, hogy veszünk, azt a pár száz keretet azt megcsináljuk így unalmunkba. Télen, tavasszal lukakra azért van szükség, mert a propolisztól meg a viasztól berakódik, és akkor nem biztos, hogy át tudom a drótot fűzni rajta. No, hát első körben megpróbálok lehúzni annyit, amennyire szükségem lesz. Szerintem ez kevés lesz, de majd elválik. Megkeressük az első lukat, és akkor szépen megyünk körbe-körbe. Van, aki egyébként így szokta fűzni, mi ezt így szoktuk, tehát keresztbe. Egy időben, még pár 10-15 évvel ezelőtt fordítva csináltuk, de ahogy azt mondta, hogy csombék lett rajta, mert meg is őrülök, komolyan mondom. Ez a tipikus, kifeszítesz egy kábelt, végigfutsz rajta, áthúzod, és már a csombék rajta is van. Az eszem meg tud állni az ilyenen. Na. Szerencsétlenkedünk. És konkrétan elképzelésem sincs, hogy húztam azt át rajta. Na mindegy. Mutatom. Tovább. Megyünk. Hol van a lukács? Itt fent. A fény sem a legnagyobb ideben, de úgy a jó, hogyha vakoskodik az ember, mert úgy az izgalmas. Nyilván majd itt is lesz, aki beleköt, azokat szeretem a legjobban, aki megmagyarázza, nem baj. Az ilyen sose tudod felidegesíteni. Ebben türelmes vagyok a végtelenségig. Általában 8 lukat szoktunk rátenni, változó. Ha nagyon sietünk, akkor kevesebb. Akkor csak 7. Ez egy kicsit nyugodtabb munka. Ezt legfőképpen anyum is szokta csinálni. Ő többet van itthon. Én még gyerek voltam, amikor fater nekem ezt mutatta, és ahogy ő állította össze a kereteket, akkor még nem géppel, meg nem lövőpuskával, hanem konkrétan kézzel szögelte össze, fiatalabb koromba.
Hát én már ezt úgy csinálom, hogy van szögbelövőnk, és de szerintem van már fent róla videó, egy pár perc alatt végzel vele, egy kerettel, nagyságrendileg 1-1,5 perc alatt szépen össze lehet állítani. Jó, hát ez így egy kicsit sokat húztam ki. Ennyit hagyok csak rá. És akkor amikor végigértünk, akkor nagyságrendileg, amennyire lehet, ki szoktam feszíteni a keretet, vagyis benne a drótot. Azt mondja, hogy ez megvan. És jön egy olyan megoldás, már itt a korábbi az benne van. 2 olyan kis szög, hogy 10-ből 9-szer a saját ujjamat verem szét. Mint a villám. 2-szer nem ütünk ugyanoda. Rátekerem. És akkor ezt a részt letöröm. Jó, másik oldalra egy szög. Jó. És akkor kézzel megfeszítem. Lényeg az, hogy nem szabad nagyon megfeszíteni a drótot, mert összehúzza a keretet. És alul nagy lesz a hasa. Nem fogod tudni normálisan kiolvasztani vele a lépet, vagy beleolvasztani a lépet. Amennyire lehet meghúzzuk. Ezt is rátekerem. És akkor már majdnem meg vagyunk. Jó. És van egy keretdrótfeszítő. Ezzel végig megyek a drótokon. Berasztásítja. És megfeszíti a drótot. És most vagyunk kész, látjátok? Tehát itt is például látszik, hogy a keret meg van hajolva, a keretléc, az alsó keretléc. Ez azért van, mert túl feszesre van a drót húzva, és behúzza a keretlécet. Ha nem feszíted meg nagyon, akkor szép egyenes marad, de nyilván, hát ez sem mai csirke már ez a keret. Tehát ez is van már szerintem, hogy 2 éves, lehet, hogy több. Némelyikre rá szoktuk írni, hogy mikor készítettük, és akkor onnan tudjuk, hogy na ez a keret ekkor és ekkor készült, amikor 10x15-ször megfogjuk. No, hát ennyi lenne egy keretfűzés. Ebben már csak jön a műlép, beolvasszuk, és most majd, amikor pörgetjük a napraforgó mézet, a héten szerintem elkezdjük csinálni, akkor ez bekerül szépen a családoknak, és akkor kiépítik térre. Sziasztok!